Üdvözöllek benneteket! Jelen pillanatban itt vagyok, Dél-Spanyolországban, pontosabban Andalúziában, és azon belül is a Taberna sivatagban, amiről azt kell tudni, hogy 300 négyzetkilométeres a területe, illetve 4 napot esik az eső. Ez egy kősivatag, tehát itt nem homokdűnéket kell keresni, mint a Szaharában, hanem itt nagyjából ezek a kopár sziklák vannak, ami mögöttem is látható. Egyébként magyar szemnek nagyon szürreális látvány nyújt, de nem csak az egyetlen egy érdekessége van, hanem az, hogy rengeteg filmforgatási helyszínéül szolgált. A Trónok harca, az Indiana Jones és utolsó keresztes dolog, a Sergio Leone spagetti westernjei, valamint még az Arábiai Lawrence és egyéb más, gyakorlatilag szinte több percig tudnám sorolni, hogy milyen filmek voltak itt, amik forogtam. Ezek közül néhányat felkerestem, amennyiben érdekel titeket, nézzétek végig a videót, köszönöm szépen a figyelmet! A dothrakiak egy nomád harcos nép a Trónok harca világában. Westeros keleti részén az úgynevezett végtelen fűtengeren élnek. Lovas kultúrájuk középpontjában az erő, a harc és a hűség áll. Fővezéreiket káloknak nevezik, akik különböző törzseket, úgynevezett kalaszárokat vezetnek. A dothraki társadalomban a ló a legfontosabb állat, a gazdagság és a hatalom szimbóluma. A harcosok szinte egész életüket lóháton töltik, és egy dothraki férfi számára a legnagyobb szégyen, ha már nem képes lovagolni. A dothrakiaknak külön nyelvük van, amelyet David G. Peterson nyelvész alkotott meg a sorozathoz. Nincs saját írásbeliségük, törvényeiket és történelmüket szájhagyomány útján adják tovább. A legerősebbek élete gyakran véres küzdelmekkel teli, és csak a leghatalmasabb kálok képesek nagy birodalmat kiépíteni. Bár vad és kegyetlen népnek tartják őket, saját becsületkódexük van. A rabszolgákon és a legyőzötteken könyörtelenül uralkodnak, de sajátjaik között a lojalitás kiemelten fontos. Daenerys Targaryen története során egyesítette és átalakította a dothrakiakat, új szerepet adva nekik Westeros hódításában. Mégis mit csinálsz? Tilos fegyvert vinni a Szentvárosba. Beosonni a városukba és elrabolni a Khaleesiüket nem tilos? Ha fegyvertelenül kapnak rajta, azt mondjuk kereskedők vagyunk a nyugati piacról. De ha fegyvert látnak... Mintha a kutyától vennéd el a fogát. 100 000 vannak odalent. Amúgy is hasztalan lenne a harc. Sötétedésig várunk, utána indulunk.
Most pedig kövessük hőseinket, akik Daenerys kiszabadítására indulnak a vad dothrakiak falujába. Nagyon nehéz volt megtalálnom a helyszínt, ahol a küzdelem zajlott a dothrakiak, illetve hőseink között, mivel a jelenetek a sorozatban éjszaka játszottak, de nagy nehezen sikerült beazonosítanom a faluban járva kelve, hogy hol is zajlott a véres küzdelem. Képzeld el, hogy egy kopár sziklás fennsíkon állsz, ahol a szél a történelem suttogásait hordozza. Ez itt Mesa de Roldán. Egy ikonikus filmes helyszín Spanyolország déli partvidékén. Egy hely, ahol a valóság és a mozivilága összeér. A Mesa de Roldán egy vulkanikus eredetű fennsík, amely a Cabo de Gata természetvédelmi területen található. A környék érintetlen szépsége, a meredek sziklafalak és az alatta húzódó mélykék tenger drámai látványt nyújtanak. Egykoron stratégiai jelentőségű terület volt, a torony pedig egy őrtoronyként funkcionált, amely a partvidéket védte a gyakori kalóztámadások ellen. A fennsík tetején álló világító torony ma is működik, segítve a tengeren közlekedő hajósokat. A helyszín különleges atmoszférája és elszigeteltsége miatt nem csak filmesek, hanem túrázók és természetjárók kedvelt úti célja is. Itt forgatták a Trónok harca egyik emlékezetes jelenetét, amikor Daenerys Targaryen kegyetlen ítéletet hirdetett a hűtlen urak felett. A torony, amely most békésen áll a sziklán, egykor egy fiktív birodalom részévé vált. Mesa de Roldán nem csak Westeros része volt. Ez a táj tökéletes háttérként szolgált a klasszikus spagetti westernekhez is. Sergio Leone mesterművei, a poros utak, a revolverhősök árnyékai mind-mind megelevenednek ezen a vidéken. Kérlek, tartsatok velem továbbra is, most pedig nézzük meg együtt, hogy mi is történt ennél a toronynál. Egyszer békét ajánlottam neked. Ha nem lettél volna annyira gőgös, egy hajóhaddal térhettél volna vissza szülőföldedre. Ám ehelyett elgyalogoltál a rabszolgaöbölbe. És azóta is koldus vagy.
Alcazaba de Almeria. Egy erőd, amely túlélte az évszázadokat. A nap lassan kel fel a horizont mögül, narancssárgára festve Alméria hatalmas várfalait. A tenger felől érkező szél átsüvít a kőkapukon, és mintha még mindig hallani lehetne a múlt visszhangjait. A kardok csengését, az ostromgépek dübörgését, a harcosok kiáltásait. Ez az Alcazaba de Almeria. Egy erőd, amely több mint 1000 éve figyeli a várost. Egy hely, amely tanúja volt a hódítóknak, birodalmak bukásának és legendás történetek születésének. A hódítók erődje. Az Alcazabát a 10. században építette Abd al-Rahman, aki a harmadik volt a sorban, Kordoba híres kalifája, hogy megvédje Alméria virágzó kikötőjét. A falai között mór harcosok jártak, és a tornyokból figyelték a partokat, félve a keresztény királyságok támadásától. A következő évszázadokban a vár többször gazdát cserélt, arab uralkodók, katolikus királyok, és végül a spanyol birodalom része lett. 1489-ben a keresztény seregek végleg elfoglalták, de a falai között még ma is érezni lehet és látni az iszlám építészet lenyűgöző örökségét. Hollywood és a vár legendája. Az Alcazaba nem csak a történelem lapjain él, hanem a filmvásznon is. A monumentális falak és az ősi kapuk tökéletes hátteret adtak legendás filmes jelenetekhez. Trónokharca rajongók, figyelem! Itt forgatták Dorn jeleneteit, a híres sorozatban, ahol a kastély egzotikus mediterrán hangulata életre keltette a Martel ház otthonát. De már jóval korábban is Hollywood egyik kedvence volt. Az Alcazaba díszletként szolgált olyan klasszikusokban, mint a Conan a barbár, és számos történelmi filmben, ahol az erődítmény a múlt grandiózus csatáinak színterévé vált. Egy erőd, amely ma is él. Bár a háborúk és a birodalmak eltűntek, az Alcazaba továbbra is áll. A falai között sétálva úgy érezheted, mintha visszarepülnél az időben. A bástyákról lenyűgöző kilátás nyílik a városra és a tengerre, a kőkapuk mögött pedig a történelem mély nyomot hagyott. Ma az Alcazaba Almeria egyik legfontosabb látványossága, ahol a turisták felfedezhetik a múlt titkait, és egy pillanatra úgy érezhetik, hogy egy epikus történet részeivé válnak. Ha figyelsz, talán meghallod a mórharcosok szellemét, vagy egy filmstáb lábdobbanásait a kövezett udvaron. Alcazaba de Almeria, egy vár, amely túlélte az évszázadokat. És persze a legvégére van egy jó hírem, mindez még belépőjegyet sem igényel. Szinte mindenütt harcolt. És a legszebb asszonyokkal hált. És férfiakkal. És férfiakkal. Mindent megtapasztalt. Miközben én itt voltam, Dornban. És azon igyekeztem, hogy a népem semmiben ne szenvedjen hiányt. De ilyen az élet. Mindenkinek megvan a szerepe. Oberyn kalandornak született. Én uralkodónak. Az istenek nem bolondok. Csapnivaló kalandor lettél volna.
A spanyol táj perzselő napja alatt a sivatagos vidéken áll egy magányos épület. A Cortillo del Fraile. Egy hely, ahol a múlt suttogása még ma is visszhangzik a repedezett falak között. Por, szél és elhagyatott romok. Mintha csak egy Sergio Leone film díszlete lenne, és valójában az is. A 60-as években itt forgatták a spaghetti westernek aranykorának ikonikus jeleneteit. A jó, a rossz és a csúf, a hallgatag pisztolyhősök, a hosszú árnyékok, a pisztolyok dörgése mind-mind megelevenedtek ezen a vidéken. De a Cortillo del Fraile valódi története sötétebb, mint bármelyik western. 1928 Andalúzia. Egy szerelem, amit a család és a hagyományok szétzúztak. Francisca Canadas, akit egy gazdag földbirtokoshoz akartak kényszeríteni, de ő más szeretett. Egy titkos esküvő, egy végzetes éjszaka, és egy tragédia, amely vérrel írta be magát a történelembe. Ez a történet ihlette Federico García Lorca Vérnász című drámáját, amelyben a sors, a szenvedély és a bosszú ugyanúgy összecsap, mint a klasszikus westernekben. Ma Cortillo del Fraile romjai között a múlt kísért. A szél sodorja a történelem hangjait, és talán, ha figyelsz, meghallod a revolverek távoli visszhangját is, valamint a lovak dobogását. Sajnos a romokat nem tudtam megközelíteni, mikor ott voltam, ugyanis a házat körbe kerítették és kamerával figyelik, pedig ha be tudtam volna menni, akkor az udvarban még meg tudtam volna örökíteni egy-két forgatási helyszínt, de így sajnos nem sikerült. De most nézzük meg együtt, ahogyan Tuco meghozza Szőkét, hogy a papok gondjaira bízza, akik megmentik az életét. Sick man here. But we have no more beds here. Let him have yours. Where's Padre Ramirez? Padre Ramirez. He's away at the moment. He should be back any day now. Well, it doesn't matter. For the moment, we take very good care of my friend. And may God be praised. In case you didn't know, God is on our side, too. Because he hates the enemy. Father, is he still breathing? Yes, of course. Tartsatok velem, mert következnek a bányák. Ma már csak bedölt járatok, rozsdaette csilléken nyikorgó szél és a magányos falak mesélnek a múltról.
A turisták jönnek, a filmesek emlékeznek, de ha eléggé figyelsz, talán hallod a csákányok távoli csengését, vagy egy repülőmotor halkzúgását a távolban. És hogy mi is történt itt, nézzük meg együtt. Ez egyszerűen tűrhetetlen. Mindjárt itt a végállomás. Gyorsabban, Liu, gyorsabban! Rövid kis utazást követően egy újabb helyszínre érkeztem, ahol a hullámok csendesen mossák a vulkanikus sziklákat, és a szél meséket hoz a múltból. Ez Mosul Beach, egy hely, amely több mint egy egyszerű tengerpart. Egy jelenet zajlott itt, amely örökre a filmtörténelem része lett, és a Mosul Beach egy pillanatra a kalandfilmek világának középpontjába került. Indiana Jones és az ő édesapja itt menekültek a támadó német repülőgép elől, majd az öreg Jones egy zseniális húzással megsemmisítette a repülőgépet. Ma a táj változatlan, a nap még mindig perzsel, a szél még mindig süvít, és ha figyelsz, talán hallod a repülőgép motorjának a zúgását, vagy egy kalandoros torának a csattanását. Mosul Beach egy hely, ahol a mozi legendái és a természet ereje találkoznak. Hirtelen eszembe jutott Nagy Károly. Legyenek seregeim a sziklák bokrai és az ég madarai. Tabernas sivatag. Dél-Spanyolországban, Andalúzia tartományban található, Almeria városától körülbelül 30 kilométerre északra. Ez Európa egyetlen valódi sivataga. Éghajlata száraz félsivatagi klíma, éves csapadékmennyisége kb. 200 mm. Az átlag hőmérséklet 17-18 fok, nyáron ez akár elérheti a 45 fokot is. Télen ritkán esik 0 fok alá. Földrajzi jellemzői az erózió formálta táj, mély szurdokok, kopárdombok, homokkő és agyakképződmények. A magassága 280-tól 600 méter tengerszint felett. A Sierra Alhamilla és más hegyvonulatok esőárnyék hatása miatt alakult ki, mivel a hegyek megfogják az esőfelhőket, így nagyon kevés csapadék jut ezekre a földekre. Növény és állatvilága nagyon kevés, főként szárazságtűrő fajok, például tamariszkusz, kaktuszok, szárazfüvek.
Állatok élnek a sivatagban, ezek hüllők, gyíkok és kígyók, emlősök, rókák, nyulak és kisrákcsálok, rovarok, skorpiók, sáskák. A sivatagban nem élnek veszélyes állatok, de azt tudni kell, hogy itt él a fekete özvegy egy európai variánsa, amelynek a csípése emberre ugyan nem halálos, de azért nem egy kellemes élmény. A sivatagban az Indiana Jones és az utolsó keresztes lovag egyik forgatási helyszínét kerestem fel, ahol a gonosz német parancsnok az első világháborús tankkal a szakadékba zuhan, miután megküzdött főhősünkkel. Western Leone egy ikonikus vadnyugati élménypark a spanyolországi Tabernás sivatagban. Ezt eredetileg filmforgatási helyszínként építették az 1960-as években készült spagetti westernek miatt. Sergio Leone hozta létre, illetve építtette, és azóta is fennmaradt, mint látványosság a látogatók számára. A parkot olyan legendás filmekhez építették, mint Sergio Leone rendezései, például a Volt egyszer egy vadnyugat, az itt látható faépületek, szalonok és a sheriff irodája mind a klasszikus vadnyugati hangulatot idézik, amelyet számos filmben viszont láthatunk. A park egy tipikus vadnyugati város, ahol a látogatók a következőket élhetik át. Élő showműsorok, kaszkadőr mutatványok, párbajok, bankrablások újrajátszása, western díszletek, korhőépületek, mint például a szalon, sheriff hivatal, kovács műhely, lovas bemutatók és interaktív programok. Akár van lehetőség fotózásra a western kosztümökben, étterem és bár áll a rendelkezésre a megéhező, megszomjazó látogatók számára. A Western Leone Park autentikus vadnyugati atmoszférát kínál, ami tökéletes helyszín a filmrajongók és a western kedvelők számára. Bár kisebb, mint a közeli oázis Mini Hollywood, mégis egyedi élményt nyújt, hiszen közvetlenebb kapcsolatba kerülhetsz a díszletekkel és az ottani előadókkal. Ha a Taverna sivatagban jársz és szereted a westerneket, a Western Leone egy kihagyhatatlan hely, nem csak egy filmes díszlet, hanem egy időutazás a vadnyugat világába. A szalomba betérve egy klasszikus vadnyugati jelenetnek lehettem tanulja, amikor a cowboyok leszámoltak egymással egy kártyaparti után, és végül a pisztolyok beszéltek helyettük.
Elérkeztünk az utolsó helyszínünkhöz, amely nem más, mint a Tabernás sivatagban található Los Albaricoes, és most nézzük meg együtt az utolsó helyszínt, amely helyet adott főhőseink végső párbajának az Egy pár dollárral többért című filmből.